de remélem, hogy ezért cserében ma egy igazán kedves kis előadást mutatnak be nekünk. És nagyon szépen szeretném megköszönni a kedvességeteket, a jóságotokat és azt a szeretetet, amivel körülvettetek engem itt az elmúlt 6 hónap alatt. Nekem ugye ez az utolsó nyilvános fellépésem, szereplésem itt, és szeretném megköszönni a gyerekeknek is, hogy részt vettek a foglalkozásokon, néha kicsit hangosabban, mint mondjuk szerettem volna, de nagyon nagy örömet okoztak nekem. És külön köszönet Szabó Adélnak a gyönyörű díszletért, ami az ő munkája, Szopkó Beának és Radvánszky Emesének, Magyarósi Áginak, akik a táborok során végig itt voltak és segítették a munkámat, illetve én segítettem az ő munkájukat még inkább. És akkor most nagyon jó szórakozást kívánok az előadáshoz. Történt egyszer csak, hogy reggelre minden lopták a szép aranyalmakat. Három napja ülök a falnak, várom a tolvajt, de mintha varázslat szállna rám. Ifertájban mindig elalszok. Úgy csak egyszer kerüljön a kezem közé az átszodott. Na de ma túljárok az eszén, mindjárt itt a fertájóra. Hol a tüsszentő forog? Hoppszi! Most elmész! Leszedni az almákat. És hogy téged láthassunk. Most mennem kell, de holnap ugyanide jövök. És megígérem, hogy az almákat többé el nem viszem. Itt foglak válni mindenért!
álmesetek a fa alatt. Egyszer csak egy tisztásra jár, és látja ám, hogy ott verekszik 3 ördög. Miért verekedtek ördögkomák? Apám meghalt maga után, hagyta ezt a köpenyeget. Ostord és bocskor. Ez a köpenyeg olyan köpenyeg, Ez az ostor olyan ostor, és ez a bocskor olyan bocskor. hogyha magadra húzod, csak azt mondod. Hip-hop, ott legyek, ahol akarok. Ott vagy azonnal. És most nem tudjuk eldönteni sehogy, hogy kinek mi jusson. Ennél mi sem egyszerű. Adjátok oda a köpenyeget, ostor, bocskort, fussatok fel arra a 3 hegyre, amelyik költök elébb ér vissza, azé lesz mindhárom. Jó beszélsz. Jó. Úgy legyen. Indulás. Hip-hop, ott legyek tündérszép irodánál! Ilyen ostomákat sem hordnak még hátára föl! Mi ostobák? Igen. Okabéli pénz, boszorkány! Hát nem félsz, hogy elvisz az ördög? Sem! Közös az ellenség. Ha segítetek nektek, én is segítek nektek. Hogy gondolod, nyanya? De jó, hogy jöttél át, Gyírus királyfi. Meg kell szabadíts ülnünket a varázslat alól. Egy gonosz boszorkány fogságba tartja, és el nem engedi, amíg 3-szor meg nem függöl. Ide jár ebbe a kertbe minden éjjel. Hogy a nőkre mennyit kell várni? Nem lesnél a tündérszép irodán, Gyírus királyfi? Itt a bocskor, aki kapja marja!
az. Meg kell csókolni 3-szor az arcáját. Itt várok. Lesznek világgyávái itt az ostor, aki itt van. Amit mondtam, megmondtam, ami neked király. Árgyus, hát alszol megint? Jaj, ha még egyszer elalszol, fogjuk leszünk mindketten. Na, szép legény vagy te is. Elaludtál. Háromszor csókold meg az arcáján önünket, közben jaj nektek. Se ostorom, se vaskorom. De van egy köpönyegem és egy tüsszentőkorom. Na megállj! Aztán meg volt tűnt! Nem, én a szolgál! Tessék meg! Tessék meg! Tessék meg! Tessék meg! Tessék meg! Ördögök, segítsetek nekem! Nem semmi munkának van, nyanya. Árgyus! Szép irodalom! Feloldoztál az átok alatt! Ha te is úgy akarod, nem várunk el többé! Így úgy legyen! Úgy legyen! Árgyus királyunk! Bocsáss meg, nagy urunk! Mi nem akartunk mi rosszat. Hűségesen szolgálunk ezután. Vízhoz bennünk. Na már csak az kéne! Tündérestül, ördögöstül, banyástül, ott legyünk a váramban! Ásó kap a nagy harang! Éljen! Hetet hét országra szóló lakodalmat csapnak! Ma is jönnek még, Ha meg nem hal!